azt mondanám, hogy a varánoszok közül létezik egy, aki képes két lábra állni? Ő nem más pedig, mint a sárga pettyes varánusz. Ez a jelenség akkor figyelhető meg náluk, amikor körültekintenek, vagy éppen nagyobbnak szeretnék mutatni magukat ellenfelükkel szemben. Természetes élőhelyén ő az egyik legnagyobb testű hüllő, amely egy-két ínyenc falat ér cserébe képes a területén élő legnagyobb ragadozókat is elkergetni. Magával ragadó, gyönyörű sárgás-barna színezettel rendelkezik, sárgás foltokkal a hátán, ahonnan magyar elnevezését is kaphatta. Nemek közti dimorfizmus megfigyelhető, ugyanis a nőstények sokkal kisebbek, kecsesebb karokkal, míg a hímek nagyobbak és úgynevezett popelykarral rendelkeznek. A nőstények körülbelül 90-100 centisek, míg a hímek akár 140-160 cm-re is megnőhetnek. Teljes mértékben ragadozó életmódot folytatnak, de fiatalkorban ízeltlábúakkal tápláljuk őket. Ha elgondolkodtál ezen faj tartásában, akkor van néhány fontos információ, amit jó, hogyha figyelembe veszel. Mivel nagy testű fajról van szó, ezért mindenféleképpen egy nagy területet kell biztosítanod a számára, megfelelő hőmérséklettel, erős UVB-vel és interakcióban dús környezetet kell kialakítanod a számára. Ha biztosítani tudod számára a megfelelő környezetet, akkor mindenféleképpen olvasd el a Terra Plaza magazin webes felületén lévő sárga-pettyes varánusz tartásáról szóló cikkemet. Hasonló tartalmakért pedig ne felejts el bekövetni minket különböző platformjainkon. Jó olvasást és felelős állattartást kíván a Terra Plaza csapata!